sem, nagyon hihetetlen számomra. Tehát ahogyan a műsor során kiderült a zsűri pontjai alapján, én azért a középmezőnybe, vagy most így a vége felé pedig mindig az alsó mezőbe találtam magam, és azt gondoltam, hogy ez a közízlés is, közvélemény, és én nem hitegettem magamat ebben, hogy győzni fogok, de most azért elég nagy megdöbbenés, meg én is megcsodálkozom rajta. Természetesen nagyon örülök, és nem az a fontos számomra, hogy most milyen nyereményt nyertem, mert eddig se haltam ilyen tulajdonképpen, tehát nem ez, hanem az, hogy nagyon sok ember számára fontosak azok az értékek, amit képviselek, és bármennyire is mondják, hogy a magyar társadalom ilyen meg olyan, mégis mögén tudtak állni és sikerre tudtak juttatni, nem engem, hanem azokat az értékeket, amit képviselek, a klasszikus emberértékek, meg az egyszerű magyar értékek. Tehát, hogy egy magyar népdal is van olyan, vagy még külön, vagy egy operária is van olyan, vagy még külön, mindezek a percdalok, amit most még ismerünk, de egy pár év múlva már senki sem emlékszik rá. Az igazság, hogy az éneklést én már nagyon régóta abba hagytam volna, ha tudtam volna, mert tulajdonképpen nem érte meg, úgy mondom. Rengeteg munkám van emellett is, de akkor a szívemet szakítottam volna ki. Tehát most se hiszem, hogy én abba fogom hagyni az éneklést, hogy aztán milyen intenzitással fogom ezt csinálni, 3 év múlva azt nem tudom elképzelni most még. Én földhivatalban dolgozom, mint kormánytisztviselő, és június végéig van fizetés nélküli szabadságom. Nekem az elég kínos, mikor úgy mindenki megismer, meg integet, meg minden. Nem az, hogy nem szeretem, csak nem vagyok hozzászokva, de amit legtöbbet kaptam, az a szeretet. Én azt adtam, és azt kaptam vissza, de nem többszörösét, hanem hatványát. Tehát nagyon sokat. És ez egy nagyon jó dolog.